Zoltán, csinál riportot! Ja. Jó napot kívánok! Kedves uram, hol tetszik dolgozni? Hát a Kecskeméti út és vasútépítő Kft-nél. Jelenleg milyen gépen tetszik dolgozni? Jelenleg egy nagyobb kiterelésű vésőgéppel. Vésőgéppel, és mennyi fizetést kapnak ezért önök? Hát bejelentve 97 000 forint, de ha túlóra van, akkor talán kijövünk 100-120. Ezt a mellét, ezt kötelezik önöknek a pályavasúttól? Igen, kötelezik. Értem. Jelenleg egy nap mennyi pénzt fogyaszt el? Élelmiszerre. Élelmiszerre per pillanat egy napra körülbelül olyan 3-4 000 forint megy el. Egy napra. Egy napra. Hány gyereke van, uram? 4. 4 gyereke, és családi pótlékban részesülnek, ugye? Igen, ezt a párom alkalmazza. Én csak per pillanat a fizetésről élek. Értem. És akkor a főnökei hogy viselkednek önnel szemben? Nagyon jók, tisztességesek, becsületesek, meg vagyok velük elégedve. Még egy kérdésem lenne, hány kilométert tettenek utazni, és mikor ébredt föl? Hát én hajnali 4 órakor ébredek, 5 órakor indulunk a gépkocsival, és 7 órára érünk ide, az 140 km ide az út. Az nagyon sok. Oda-vissza, ugye? Nem, csak ide. Akkor 280 km Igen, napi oda-vissza. szinten tesznek le. Igen, igen. És a napi keresetét felosztjuk hónapra, tehát a hónapi keresetet napi szintre. Hát a napi kereset a hónapi szintemre, hát azzal is meg vagyok elégedve, csak hát teljesítmény nincsen, mert ma, meg tegnap nem dolgoztunk szinte semmit, mert elromlottak a gépek. Nagyon szépen köszönjük a riportot. Horváth Zoltán tudósítását látták Jászberényből. Köszönöm szépen. Szívesen. Várjál!